Sziasztok, gyerekek! Nem fogyok ki a témából, az előbb az interneten olvastam egy érdekes cikket a Velvet rovatban, hogy egy 32 éves pornósztár, egy ilyen elég hatásvadász volt a cím, hogy a misszionárius pószt cserélte vallásos könyvekre. Egy 32 éves pornósztár volt, aki több száz pornófilmben szerepelt, Orri Benediktus, és egyik nap meditált, és egy hang megszólalt a fejében, és azt mondta, hogy ha rendet teremtesz az életedben, akkor elvezetlek a paradicsomba. És a hölgy felhagyott a pornózással, azt mondta, hogy már amúgy is már elege volt abból, hogy a testéből él, vagy hogy ebből él, és most egész nap imádkozik, vallásos könyveket ír, és vallásos rendezvényeken teát és üteményeket osztogat. Na most erre mondja a magyar, hogy ugye átestünk a ló túlsó oldalára. Neki nem azt mondta az a hang, hogy bűnben és mocsokban fekvensz, gyermekem, hanem azt mondta, hogy teremts rendet az életedben. Ugye két pólus van, az egyik az anyag, a másik a szellem. Hát ő nagyon bele volt süppedve az anyagban, most aztán teljesen átesett a másik oldalra, hogy a szellem egész nap imádkozik, remélem eszik is azért még valamit, és akkor egész nap a vallásos könyveket írja, meg vallásos rendezvényeket, teát és üteményeket oszt. Átesett a ló túlsó oldalára, de ez se baj, gyerekek. Mert végül is ez szokott történni, vagy valaki kezdi a vallásos élettel, és aztán átcsap a pedofíliába, meg hát különböző egyéb problematikus dolgokba, vagy püspöki titkárként csikkat, meg mit tudom én dolgok, vagy pedig ugye erről az oldalról megy át a másikra. A lényeg azt kell meglátni, hogy egy inga mozgás történik. Kinek egyszer az életében, kinek többször, ki az egyik életében erre, ki a másik életében arra. Aztán az inga az ugye törvényszerűen majdnem ugyanolyan magasra lendül, tehát hogyha valaki nagyon benne volt, már pedig azért ugye több száz pornófilmet leforgatni, az azért egy elég kemény dolog, az elég keményen benne kell lenni az anyagban, akkor ugye annál nagyobbat lendül a szellem felé. De hogyha figyelitek az inga mozgását, akkor a következő mozgás már kisebb lesz, a következő még kisebb, és ugye mielőtt az inga beáll az egyensúlyába, előtte rövid, kicsi, gyors mozgások vannak, még aztán a végén teljesen benne már. Az én életemben is voltak ingák. Én is ugye nagyon beleástam magam az anyagba, akkor utána nagyon én is de imádkoztam éjjel-nappal, mentem imahkörben, naponta nem tudom, minden feszület előtt keresztet vetettem, mindenre étkezés előtt imádkoztam, volt nekem szegény, nagyon nem bírta. És aztán ugye egy idő múlva beálltam egy olyan középútra, hogy lábam a földön, fejem az égben, szívem középen. Tehát megtaláltam azt a középutat, Isten fölhoz a napját jóra-rosszra egyaránt, szellem és anyag egyaránt az ember, tehát élem az életemnek az anyagi oldalát is, élem a szellemi oldalát is, a lábam a földön van, nem a föld felett lebegek, de a fejem az égben, és így élünk. És hát örülök, hogy a pornosztár hölgy most megkönnyebbült, és nem unalmas az élete, mert gondolom az 5% film után már eléggé úhatta azt a dolgot, és most ebben leli meg az örömét. És lelje meg mindenki abban, amiben akarja.
és soha se kell aggódni semmiért, mert rosszul álljon a jó, minden inga mozgást egy másik ellentétes inga mozgás követ, míg az ember meg nem találja a középutat, ami nem a langyosság, azt ugye hangsúlyozom, hanem az, hogy mind a két lábamat használom, nem féllábasan, mert amikor kileng az inga, akkor fél lábon állok, és csak bal lábbal lépek, utána meg átállok, és csak a jobb lábbal lépek. Mind a két lábunkon kell járni, akkor haladunk előre. Gyerekek, legyetek tökéletesek, miként a Jóisten tökéletes, ki fölhozza napját, jóra, rosszra, egyaránt, és esőjével enyhet ad igaznak és hamisnak. Sziasztok, hello!